polgármester urat, Baltási Nándor plébános urat, az összes pusztaszabolcsi hagyományőrző közönséget, de most külön szeretettel köszöntöm a Grafi István hozzátartozóit, akik eljöttek és itt vannak köztünk, és Cseppkó György hozzátartozóit, akik megtisztelnek bennünket, sikerült megtalálni őket, és itt vannak velünk az ünnepségen. Az időjárás, a bizonytalan időjárás miatt változott a program, és jöttünk ide be a Városháza dísztermébe, mert itt biztosabb az időjárás, és hát a Czöndörné Jó Katalint szeretném kérni, hát az emlékfal bemutatására, de most csak így elképzeljük az emlékfalat, mert itt mutatja be nekünk, és mondja el, hogy hogyan keletkezett az emlékfal gondolata. Kérlek, Kati, gyere és mesélj. Czöndör Mihály Jó Katalin, a Pusztaszabolcsi Hagyományőrző és Hagyományteremtő Alapítvány alapítója. Kedves megjelent vendégek, szeretettel és meghatottsággal üdvözlök mindenkit ezen a szép napon. Idén egy nagy vágyunk teljesült, emlékfalat sikerült alkotni. A közel 30 éve működő alapítványunk egyik feladatának érzi azt is, hogy azok az emberek, akik itt Pusztaszabolcson tevékenykednek, élnek, hozzátesznek a mi jólétünkhöz, fejlődésünkhöz valamit, őket megtiszteljük. Éppen ezért alakítottuk ki az emlékfalat, és hát ma 3 emberre fogunk emlékezni. Amikor tavaly terveztük a kincses kalendáriumot, akkor kiemelkedő szerepet kapott benne, akik olvasták, tudják, dr. Parocai Sándor plébános díszpolgár, Cseppkó György néptanító és Grafi István vezetőjegyző. Volt egy titkos álmunk, ami ma válik valóra. Szerettük volna Magdival, hogyha mind a 3 ember emléktáblát kap, emléktábla őrzi az ő tetteiket, az ő szellemiségüket. És ez éppen a 150. évforduló alkalmából nagyon nagy öröm nekünk. Az emléktáblákat mi álmodtuk meg, és Horváth Krisztián kőfaragó mester készítette. A mai délutánon vissza fogunk lépni 100 évet. Elképzeljük, hogy a szabolcs-pusztai gyerekek 1919-ben hogyan fogadták tanítójukat, Cseppkó Györgyöt. Elképzeljük azt is, hogy 1923-ban Grafi István vezetőjegyző leült az íróasztalához, és tervezni kezdte, mihez fogjon Pusztaszabolcson, és közben elkezdte lejegyezni a helytörténetet, a történéseket. És 1931-ben megérkezett nagy reményekkel, tervekkel dr. Parocai Sándor plébános úr. Ezután találkoznak 3-an elképzelésben, közös munkában. Svój Lajos, a vármegye püspöke önéletrajzában azt írta, Pusztaszabolcson egy kis barakban volt a szentmise, amit a MÁV vezetősége adott át, mikor még csak kicsi javítóműhely volt ott. Parocai Sándor doktor és Grafi István elnök a Furtspringer uradalom segítségével egy gyönyörű, tágas, modern templomot építettek az országút kellős közepére. Hogy mi történt ezekben az évtizedekben, azt majd meghallgatjuk az emlékezőinktől. Tüke László polgármesterről szeretném kérni, hogy elköszöntőjük. Köszönöm szépen! Tisztelt emlékezők, tisztelt elszámolottak, kedves barátaim, kedves pusztaszabolcsiak! 3 olyan személyiségnek avat ma az alapítvány és az önkormányzat, és nem akarom külön választani, melyik táblát avatja az önkormányzat és melyik táblát avatja az alapítvány, de 3 olyan személyiségnek, akiknek valóban összekapcsolódott a sorsa Pusztaszabolcson. Mind a 3-an aktív tagjai voltak a helyi katolikus plébániának.
Hát az egyikőjük ugye plébános volt, eleinte lelkész, hiszen nem volt a pusztaszabolcsi lelkészség önálló plébánia, csak 1946-tól kapott plébániai rangot. Ő dr. Paróczai Sándor, a templomépítő, akinek köszönhetjük azt, hogy Pusztaszabolcsra került az a megyei érték, amelyre mindenki büszke, és amelyen ma egyébként 4 órától orgona koncertet fognak adni a katolikus templomban, és amelynek a felújítását egyébként Pusztaszabolcson a Kulturális Értékmentő Egyesület vállalta magára a plébániával együtt. Másik személyiség Graffi István, aki a plébániának a világi elnöke volt. Tehát nem csak egyszerűen a településnek a jegyzője volt, hanem a plébános mellett ő vitte az úgynevezett gondnoki feladatokat. Tehát azt, hogy rendbe menjen minden a templom körül, mai gondolatainkkal azt mondjuk, hogy mondjuk ha leesett a vakolat a paplakról, akkor az ő dolga volt az, hogy intézkedjen, hogy az rendben legyen. Hogyha a templomépítésről volt szó, akkor hiszen a templomépítő plébános mellé került ő világi elnöknek, akkor az ő dolga volt részben az is, hogy például megkeresse azokat a támogatókat, akiknek a segítségével majd hosszú gyűjtés után és adományozások után fel lehet építeni, vagy fel lehetett végül építeni a templomot. És akkor a harmadik személy pedig Csefkó György, aki ugye tanító volt, vagy névtanító volt, de ő volt a katolikus templomnak a kántora, a helyi plébániának a kántora, és mint olyan, nagyon komoly szerepe volt abban, hogy az orgona Pusztaszabolcsra került. Tehát 3 olyan ember, 3 olyan személyiség, akikre méltán lehet büszke Pusztaszabolcs, hiszen olyan értékeket teremtettek, amelyek máig léteznek. És ez azért különösen fontos, mert hogy itt van mögöttem ez a logó, ami azt jelképezi, hogy Pusztaszabolcs idén ünnepi fennállásának 150. évfordulóját, és ez a nagyon fiatal település, ez nem lenne ugyanaz nélkülük, az ő munkájuk nélkül nem lenne Pusztaszabolcs, nem néz neki úgy Pusztaszabolcs, ahogy most kinéz. És nem csak, hogy nem néz neki úgy ki Pusztaszabolcs, hanem ő nekik óriási szerepük volt abban is, hogy a pusztaszabolcsi identitást megteremtették. Tehát az, hogy itt van ez a 2 tornyú templom, beágyazódva ugye az útba, az, hogy itt van az orgona, és az, hogy felépült egy új paplak abban az időben, ezek óriási dolgok voltak, hiszen ezen a településen korábban lényegében ezek nem léteztek. Gyakorlatilag itt a nulláról kellett az elmúlt 150 évben felépíteni mindent, és az ő mozgósító erejük tették lehetővé azt, hogy az itt lakó emberekből közösséget építve megteremtsék ezeket a közös értékeket. És mivel a dr. Paróczai Sándor emléktáblája tulajdonképpen az önkormányzaté, ezért róla hoztam egy rövid emlékező beszédet, és engedjék meg, hogy hadd olvassam fel. Ma, amikor emléktáblát felavatjuk, hát ugye úgy indult a szöveg, mint hogyha ott állnánk az emléktábla előtt, de sajnos bekényszerültünk ide. Nem csupán egy nevetés évszámokat véshetünk a kőbe, hanem egy ember életének, hitének és szolgálatának állítunk méltó emléket. Dr. Paróczai Sándor Pusztaszabolcs első plébánosa 1931 és 1954 között volt egy közösség lelkipásztora. Egy korszak határain élt és szolgált, amikor a nemzet és az egyház sorsa is viharos időkön ment keresztül. Amikor Svoly Lajos megyés püspök 1931-ben ezt írta neki. Úgy küldenek, fiam, Pusztaszabolcsra, mint akire templomépítés, plébániaépítés vár.
Talán maga sem sejthette, milyen hitet és kitartást kíván majd ez a küldetés. Dr. Paróczai Sándor szavai és tettei nyomán 1933-ban önálló katolikus lelkészség jött létre Pusztaszabolcson, és ebben az évben került sor az első megyés püspöki látogatásra is. Majd következtek az építkezés évei. 1936 és 42 között felépült a Szent Imre plébánia templom, amely ma is a helyi katolikus közösség lelki otthona. Ugyanekkor került ide, az ő idejében, az a barokk orgona, amelyet azóta megyei értékként tartunk számon. Az építés öröme után azonban a pusztítás évei következtek. A második világháború Pusztaszabolcsot sem kímélte, 1944 és 45 között a település többször is gazdát cserélt, és súlyos károkat szenvedett. A visszavonuló németek a templomtornyokat is fel akarták robbantani, de egy magyar százados bátorsága megmentette a tornyokat. És ebben az ember próbáló időben Paróczai plébános nem hagyta el a híveit. A harcok közepette is velük maradt, még akkor is, amikor a bevonuló szovjet katonák a plébánián szállásolták el magukat, és ők magát is bántalmazták. Ő mégis maradt. Hűséggel, alázattal, Istenbe vetett, rendíthetetlen hittel. Aztán a háború után sem lett könnyebb. Az új kommunista hatalom nyomást gyakorolt az egyházra. Elvették a földeket, korlátozták a hitoktatást, és üldözték a vallásos embereket, de ő mégsem hátrált meg. Amikor 1953 húsvétján a hatalom nem engedélyezte a feltámadási körmenetet, ő akkor is hittel és reménnyel hirdette Krisztus diadalát az élet és halál felett. A plébánia épületét is felépítette, és vele együtt egy olyan lelki otthont, amely túlélte a történelem viharait. Számára Pusztaszabolcs az örök küzdelmet jelentette. 1954-ben kérte áthelyezését. Az itteni több mint 2 évtizedes munka rendkívül megviselte. Viszont a Historia Domusban sokszor kritikusan írt Pusztaszabolcsról, ennek ellenére az volt az óhaja, hogy majd itt helyezzék végső nyugalomra. A kívánságát nem teljesítették. Tisztelt emlékezők! E tábla nem csak múltat idéz, hanem példát is állít elénk. Egy ember példáját, aki nem a könnyebb utat választotta, hanem a hűség, a kitartás és a szolgálat útját. Aki a kőből templomot, a hitből közösséget és a szenvedésből reményt épített. Isten áldása kísérje mindazokat, akik ma is az ő nyomdokain járva szolgálják közösségünket, és őrzik a hitet, és építik Pusztaszabolcsot. Emlékezzünk rá tisztelettel, és kövessük példáját hittel, szeretettel, kitartással. A beszédemet egy tőle származó gondolattal zárom, ami kifejezi az ő érzelem és hitvilágát. A magyar zászlóhoz hívek tartozunk maradni, mert ennek árnyékában van a mi mennyországunk. Ha hazánk meghalt, megmaradunk élő, kiáltó sírkövének. Köszönöm, hogy meghallgattak. Kérjünk Baltási Nándor plébános urat, mondja el gondolatait. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki megemlékezik erről a 3 személyről vagy személyiségről. Én nem hosszú méltatással készültem, hanem pár apró mozzanatot szeretnék föleleveníteni. Az egyik, 2 már említett polgármester úr, az egyik, ugye a Csefkó Györgynek a
orgonával kapcsolatban. Azt írja a Historia Domus, hogy megjelent az újságban egy hirdetés, hogy a esztergomi Szent Anna templomnak az orgonáját 300 pengőért árulják. És ő ezt is felvetette egy ebéd közben a plébános úrnak, hogy meg kellene nézni azt az orgonát. És erre azt mondta a Paróc, hogy itt egy jócska régi vacak nem kell, úgyhogy nem nézzük meg az orgonát. Azt mondta, hogy de ő mégis szeretne elmenni megnézni. Hát elmenni, nyugodtan mennyire is nézd meg. Elment, és amikor hazajött, akkor mondta a plébános úrnak, hogy leerőlegeztem az orgonát. Tehát így került ide a Szent Anna templomnak az orgonája, aminek az igazi értékét akkor még nem ismerték, mi is csak jóval később, az első feltárások után. A másik, ami a plébániának az irodájában van kitéve egy táblán, amit polgármester úr idézett a magyar embernek a hűségéről. Azt is az első napokban, ahogy ide kerültem, találtam meg a Historia Domusban, és aztán nyomtattam ki és tettem ki, mint a Palóczai Sándornak a szellemi hagyatékát a magyarságunkra vonatkozóan. A harmadik egy kis történet, amit szeretnék elmondani, hogy még 1988-ban, talán hát lehet, hogy még most is megy ez a műsor, volt a Vasárnapi Újság című műsor a rádióban, és én hajnalban mindig azt kapcsoltam be, és hallgattam, és az egyik alkalommal felolvastak egy verset, és mondták, hogy hát a gyönyörű vers, és senki nem tudja, hogyha mégis valaki tudná, hogy honnan van ez a vers, akkor örülnénk, hogyha értesítene bennünket. És ezt a verset egészében nem, de részleteket bemásolt Palóczai Sándor a Historia Domusba, több verszakot is, az egyik az ez volt, hogy üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérző csonkból virradó tavaszra új erdő sarjad győzedelmesen. És még mindig lesznek fák, amikor a rozsda a gyilkos vasat rég felfalta már, s a sújtókéz is szent jóvátétellel hasznos anyaggá vált a föld alatt. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És akkor ezt a refrént halljuk, mindannyian tudjuk, hogy melyik versről van szó. Aztán nem ment megfejtés, idézőjelbe téve, aztán én írtam egy levelet ennek a rádió műsornak, hogy hát ez a Vas Albertnek az Üzenet haza című verse, amit 48-ban írt még Bajorországban Vas Albert, és nem tudom elképzelni, hogy hogyan juthatott el azokban a vészterhes időkben Magyarországra ez a vers, és hogy ez hogy került Palóczai Sándornak a szem elé, és ő érdemesnek tartotta bemásolni néhány verszakát a Historia Domusba. Minden esetre a rádióban bemondták, hogy a pusztaszabolti Historia Domusból tudjuk, hogy ez Vas Albertnek a verse. Hát most már megjelent több kötetben is, és mindannyian ismerjük nem csak ezt, hanem Vas Albertnek az egész irodalmi tevékenységét. Nagy öröm a megtiszteltetés a plébánia számára, hogy Palóczai Sándorról megemlékeznek még most is. Nagyon nehéz elképzelni, főleg ma már azokat az időket, az 50-es évek, 40-es évek vége, 50-es éveket, de aztán a 60-as, 70-es éveket is, amikor még a hittan ki volt tiltva az iskolákból, amikor az is meg volt szabva, hogy hány gyerek jöhet össze, kivel beszélhet a plébános. Ugye volt egy öreg jezsuita atya, az én Bérma keresztapám, aki 1974-ben fölhívta édesanyámat telefonon, rendszeresen járt hozzánk a családhoz, és néha így nekünk gyerekeknek, testvéreknek tartott ilyen kvázi hittanórát, hát nem hittanóra volt, de mesélgetett, és mondta, hogy kedves Edith, az édesanyám volt, nem mehetek magukhoz többet, mert behívottak a rendőrség, és megmondták, hogy senkivel ne tartsak kapcsolatot, mert azokkal
akikkel kapcsolatot tartok, azoknak ugyanúgy bajuk lesz. Hát ilyen idők voltak ezek, és próbálták kompromittálni a papokat, ezt a Paróczai Sándort is, de ő ugye Németh László szavaival talán azt mondta, hogy nagy természetű ember volt, és ezzel a nagy természetével ő sok mindent el tudott viselni, és elviselhetővé tudott tenni. Nehéz sorsa volt itt Pusztaszabolcson, mert a templom, amit építettek, ugye a vasutasoknak a segítségével, az meg is telt, és betöltötte azt a szerepet nagyságával is, amire szánták, de éppen ezért a vasúton keresztül meg is lehetett fogni az embereket. Meg kell emlékeznünk még a képviselőtestületnek egy későbbi elnökéről is, aki az állomásnál valamilyen osztályvezető szintű pozíciót töltött be, és mivel nem volt hajlandó a templomot elhagyni, mindig lejjebb és lejjebb tették, és ő írja, a História Domozban Paróczai Sándor, hogy már a váltót olajozta, és amikor megint megfenyegették, akkor mondta, hogy hát tessék, akkor még lejjebb tenni. Ilyen idők voltak ezek, és Paróczai Sándor ebben az időben tartott ki a faluról. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Ha most kint lennénk az emlékfalnál, akkor most következne az emléktábla leplezése, és megkérem Boros Ildikót, hogy egy gregorián éneket énekeljen. Utque antraxis, resonare fibris, mira gestorum, famulitorum, sode polluti, labireatum, sancte Ioannes. Utque antraxis, resonare fibris, ira gestorum, famulitorum, sode polluti, labireatum, sancte Ioannes. Volt itt mindig, aki bátran szólt, mindig voltak nagyot álmodók, a népből is várat építők, az el nem csüggedők. Hány nagy gondolat is megviszi, ami századok múltán Istenné hív, most is új erőt ad és lelkesít, hogy nagyjá légy megint. Vagy csak értenénk a múlt égtő szavát, az égre vésett jelzés, mi csak szívünk van. Jött ami de mindig tud, hogy átad minden föl. A hömpölygő folyó, az elvők és
Nagyon szépen köszönjük az énekvárat. Én most, talán így jó lesz, én most legnagyobb örömömre Grapi Istvánról fogok beszélni. Ez azért is különös öröm, mert hogy én személyesen ismertem még őt. Grapi István 1887-ben született Sárkeresztúron. Érettségi után jegyzői tanfolyamot Budapesten végezte. Pályafutását 1907-ben Sárkeresztúron kezdte, majd hercegfalvá lett foglalkozást űző, fedhetetlen jellemű segédjegyző. 9 évig tevékenykedett Vajtán vezetőjegyzőként, ott ismerkedett meg feleségével, Patez Edittel. 1923-ban Pusztaszabolcson megüresedett a jegyzői állás, a képviselőtestület több jelölt közül egyhangulag Grapi Istvánt választotta. 1906-ban felépült a községháza a jegyzői lakással, oda költözött. 1924-től az előjáróság élére Grapi István került, ebben az évtizedben 50 új ház épült a községben, 1925-ben pedig átadták a MÁV budapesti igazgatóság által felépített és berendezett MÁV iskolát 2 tanteremmel, ami most a Hagyományok Háza, aminek az a falán vannak az emléktáblák. 1926. szeptember 1-én kezdődött meg a tanítás, és a 2000-es évek elejéig iskolaként funkcionált az épület. 1924-ben alakult az Önkéntes Tűzoltó Egyesület is, melynek Grapi István volt az elnöke. Tavaly ünnepelték 100. évfordulójukat, tehát még most is egy sikeresen működő önkéntes tűzoltóság. A 20-as években már kialakult egy kis központ a vasútállomás környékén. Az állomáson találkozott az uradalmi lóvasúthálózat, amely egyik szárnya Harmatos pusztához, az Elekbirtokhoz kötött, a másik Felsőcikolához hírshalász tulajdonnal, bekapcsolva a vérkeringésbe Ludovika Majort és a halászházat, a harmadik a Fullspringer uradalmi kisvasútja volt, Szabolcs és Csongrád pusztákat kötötte össze. Megalakult a Hangya Szövetkezet, melynek igazgatási elnöke Grapi István lett. A pusztákról bejövők itt tudtak találkozni és eszmecserét folytatni. 1925-ben alakult meg a kaszinó Grapi István elnökletével, szintén a kaszinó tagja lehetett minden értelmiségi foglalkozást űző, fedhetetlen jellemű, teljeskorú férfi, ki gondosság vagy csőd alatt nem állott. Az alapító tagok 100 aranykoronát fizettek be, az újonnan felvettek 10 aranykoronát, az évi tagdíj 24 aranykorona volt. Fontos szerepe volt Grapi Istvánnak az óvoda létrehozásában. 1929 évi 8. közgyűlés határozata értelmében Grapi István vezetőjegyző felterjeszti a képviselőtestület kérelmét a vármegyei törvényhatósághoz. Ekkor azonban nem épült meg az óvoda. 1939-ben a 4. 25. közgyűlés jegyzőkönyve szerint Grapi István vezetőjegyző bejelenti a képviselőtestületnek, hogy a községi orvos lakás megüresedett, mivel a községi orvos házat épített. 1939. február 15-én hozott határozat úgy rendelkezett, hogy a megüresedett orvosi lakást óvodai célra fogják felhasználni, mert a vármegyei tisztiorvoskor véleménye szerint az épület kellő átalakítással alkalmas erre a feladatra. Egyben kérelemmel fordult a belügyminiszter ő nagyságához, az iránti kérelmével, hogy az állami óvónőt és dajkát is biztosítsanak az óvodában. Ez 1942. május 6-án történt, ekkor alakult meg a helyi állami kisdedóvóintézet, ami egészen az 1900-as évekig sikeresen működött, nagyon-nagyon szerettük azt az épületet, akkor sajnos a statisztikus megállapította, hogy életveszélyes a tetőszerkezete, és akkor épült fel az új óvodánk 1994-ben a Deák Ferenc utcában. Amíg az óvoda készült, a község az aratás és cséplésleére napközi otthonos ellátást biztosított 60-70 kisgyerek részére, ennek a vezetője Grapi Istvánné volt. Grapi István 1931-ben ünnepelte közigazgatási pályára lépésének 25 éves évfordulóját. 1926-ban létrejött a Levente Egyesület, 1933. november 22-én adta át Neszler Béla járási fölszolgabíró úr ünnepélyes keretek közt Grapi István vezetőjegyzőnek az Országos Testnevelési Tanács elismerő oklevelét és érmét,
mellyel a vezetőjegyzőnek a Levente intézmény körüli ügybuzgosságáért kívánta elismerését kifejezni. A római katolikus egyház világi elnöke volt, arról én most már nem is beszélek, amit a plébános úr és a polgármester úr is mondott, hogy milyen szerepe volt ahhoz, hogy hogy a templomunkba kerüljön ez a Magyarországon egyedülálló barokk orgona, ahol neves orgonaművészek tartanak koncerteket. 1930-ban alakult az Iparosok Kereskedők Egyesülete, a Sportklub, valamint a Lövész Egyesület. 1929-ben az Országos Frontharcos Szövetség, a háború után 48-ban Vadásztársaság, ez mind az ő nevéhez kötődik. Puszta-Szabolcs község évkönyvének vezetését Grafi István 1923-tól végzi. Nagyon pontos, karakteres, szép írással jegyezte Puszta-Szabolcsi eseményeket, neki köszönhető, hogy ezekből az időkből tudjuk a Puszta-Szabolcsi fejleményeket többek között. Ezt majd a vitrínben, a Hagyományok Házában meg is tekinthetik. Grafi István 41 év jegyzői munkájából 25 évig volt Puszta-Szabolcson, 61 évesen vonult vissza az Arany János utcába, ott épült családi házba. Az Arany János utcában a szomszéduk volt Grafi bácsi, illetve Jegyző bácsi, ahogy mi a testvéremben hívtuk. Rendkívül csendes, halszavú, szerény, csendes embernek ismertük. Édesanyámat arra kérte, hogy az ő kutyukból vigyük a vizet a főzéshez, mert a mi oldalunkon levő víz, az talajvízzel keveredik, és ártalmas az egészségre. Ezért minden nap jártunk az udvarba vödörrel vízért. Jegyző bácsi általában a kút mellett ült, faragott, vagy dudolgatott. Varázslatosnak találtam a házukat. Magas alapra épült, 5 lépcsőn kellett felmenni, amely volt egy terasz, amelyik kocka alakú háznak a része volt. 1 méter magasan az oldala téglából be volt építve, széles párkánnyal, oszlopokkal, és a nyáron a család ott szokott ebédelni, teázni. Nagyon gyönyörű volt a ház, trombétafolyontára körbefutva, a narancsárga virágokon mindig elcsodálkoztam és elnézegettem őket. A természet szeretetét tükrözte az is, hogy kerítés helyett különböző bokrok övezték a tercia két oldalát. Nagyon szép volt az évszakonként változó, más-más színben tündöklő növényzet. Emlékszem a különböző színű orgonákra, jázmínra, hóbugyóra, a földigérő fátyolvirágra. A bejáratnál éppen volt egy ilyen kis olajfa, aminek nagyon aranyos kis sárga virága volt, és olyan különleges illata, hogy az illatát még most is érzem. Nárciszok szegélyezték az utat, és olyan puha levelű nyuszifül vezetett a kútig, amit mindig meg kellett simogatni. Ebben a kis csodaházban élt a feleségével, 2 lányuk született, Edith, aki Babika néniként ismeri az én korosztályom, az állomáson levő Ibuszban dolgozott, és Katalin, aki Pesten élt 2 gyermekével, őket és a 3 unokát is jól ismertük. A 70-es években sorban eltávoztak minden élők sorából. Grafi István 1973. 4. hó 9-én, felesége 1976. 10. hó 7-én, Edith lányuk 1978. 12. hó 6-án, tehát 5 éven belül mind a 3-an elmentek. Megszakadt a kapcsolat a család többi tagjával, akkor még nem rendelkeztünk mobiltelefonnal, de még vezetékes telefonnal se Puszta-Szabolcson, és a hagyományőrző, hagyományteremtő alapítványnak a megbeszélésein többször felmerült, hogy meg kellene keresni a hozzátartozókat, de igazából nem tudtuk, hogy kezdjünk hozzá, és akkor jött egy gondolat, hogy annyit tudtam, hogy a Farkaséti temetőből a Szent Gellért kápolnával lettek áthelyezve Kelenföldön, és akkor jött a gondolat, írtam egy levelet, és belehelyeztem a kis vázába az urna ajtajába, levő kis vázába, és akkor megtörtént a csoda, tessék elképzelni, ezen a héten, vasárnap jött a telefon, és jelentkezett Katika, az unoka, aki most itt van velünk, és így sikerült őket megtalálni, és ez különösen nagy öröm nekünk, hogy itt az emléktábla avatásra ide érkeztek, és itt vannak, és hálás vagyok a Jóistennek, hogy sikerült őket megtalálni, és itt lehetnek a nagypapájuk, dédpapájuk magasztalásánál, aki sokat tett Puszta-Szabolcs fejlődéséért, a kor egyik mozgatórugója volt, méltán vagyunk büszkék rá, és lehetnek ők is. Most pedig szeretném megkérni Molnár Balog Ersikét, hogy mondja egy verset.
Váci Mihály, Jegenyek fényben. A búzafények áramló mennyében szinte dúdolva jött a gyalogút ezerfelől, és vezetgette kézen a talisznyába botló kisfiú és a pipacskendős kislányok hadát. Jöttek a gyerekek, s gyíkot keresve lesték, holra meg az útmenti fű, s ha csirkéit sírva hívta a fűr, a suhogó buzába törve messze kószáltak, odahagyva az utat. Fejük felett összecsapott a fénytelt kalászok híve. Ám egyik se félt, hogy eltéved, mert a fészekhez térdelt gyerek is, ha felvetette fejét, minden tájról látta a jegenyét, amit zöldgyertyaként még 80 évet tűztek le az iskola tövinél. Hogy örök érzékeny szelekbe égve hívja azt, akit örömesző fénybe vagy gondjabarázdáin mendegél. S a jegenye, zöld mágia, égre robbant a pusztában, s hol tornyok nincsenek, harang se zeng, hirdeti roppant hitét, kiáltva a fényben, viharokban, gyermekek, népek, erre jöjjetek! 100 000 külön mozdulású vágy van benne, de minden ággal egy irányba, csak fel, a fény egébe tör szokogva, hogy lángra gyújtsa, hívja, felemelje azt, ki fáradtan hullna a homokra. Vad, tragikus fahászú lélek, éber, ezüst tükröket a mindenségbe tart, és felelősen minden levelével figyel, jelez hajnalt, távolni tart. Csak vándormadár száll rá néha. Éjjel hulló csillag reszket meg levelén. Hozzá a porszürke leple nem ér fel, sem a csalán, s a gazogtövi se. Csak vihar töri, s villámmal a fény. Ilyen kívántam lenni én is, ott, a homokba szúrt nyálfa, a tanító. Ki fénybe tör, ragyogó vitalomja, irány azoknak, jel és biztató, kik jönnek, varázsdákba botladozva. Köszönjük szépen Erzsikének ezt a nagyon szép verset, és mielőtt bármit is mondanék Csefko Gyurka bácsiról, azért el kell mondanom, hogy Erzsike 2013-ban szakdolgozatot írt Gyurka bácsiról, és olyan szerencsénk volt, hogy Gyurka bácsitól, illetve Nellikétől megkapta Gyurka bácsinak a vázlatfüzeteit, tehát amikor átmegyünk majd a Hagyományok Házába, akkor ott a kiállításon meg lehet azt a sok kincset tekinteni, amit Erzsikének köszönhetünk. Gyurka bácsi 1897. április 12-én Adonyba született, földműves családban. Az elemi iskolát is Adonyba járta, majd a polgárit Nyitrabajnán, a tanítóképzőt pedig Szatmárnémetiben végezte. Helyettes tanító volt Lorettonban, majd teljesítette a katonai szolgálatot. 1919. szeptemberétől egy tanítói iskolában kezdte meg pedagógiai munkáját itt Szabolcs-Pusztán. Ez mit jelent, hogy egy tanítói iskola? Ez azt jelenti, ugye, hogy itt a pusztai iskolában 6 osztály volt, és Gyurka bácsi volt az egy tanítójuk, és nagyon sokszor az ő leírása szerint 60-80-120 gyerek volt. Édesapám 32-ben Gyurka bácsinál kezdte a iskoláit, és ott is végezte a 6 osztályt. Mindig úgy emlegette ezt a dolgot, hogy a mezitlábas gyerekeknek az iskolája. Egyszerűen nem értettem gyerekkoromban, hogy miért mondja, és akkor, amikor kezünkbe került 26-ból, meg 34-ből a fénykép, és ott voltak a szabolcsi gyerekek, akkor megdöbbenve láttuk, hogy ott mindenki mezitláb volt.
Tehát Gyurka bácsi a mezitlábas pusztai gyerekeknek a tanítója volt. Apukám nagyon jó eszű gyerek volt, ő nagyon élvezte azt, hogy az első osztálytól kezdve 6-ig ő egy nap mindent hall, és őt idézem, azt mondja, amikor először vittek iskolában, 32-től, Gyurka bácsi volt a tanítóm, nagy öröm volt, engem nem a szüleim kísértek, hanem a pusztában ugye 4 lakásként épültek fel a házak, és a 4 lakásban a gyerekek együtt vitték az elsős gyereket iskolába. De azt mesélte, hogy nagyon jó volt, mert Gyurka bácsi mielőtt indult az iskola, meglátogatott minden családot, megismerkedett minden gyerekkel, és ők már egy olyan környezetbe mentek, ahol mindenki ismerős volt. Az így írja, hogy az órák érdekesek voltak, nagyon szerette apukám, különösen a fizikai törvényeket, meg a gőzgép feltalálása érdekelte, amit Gyurka bácsi elmesélt nekik. Az is nagyon kellemes volt, ugye, hogy akik lemaradtak első osztályban, a következő évben ismételhettek, viszont a tehetségeket is azzal fejlesztette, hogy hallgathatták a további osztályoknak a történetét. És akkor ez egy ilyen nagyon aranyos kis történet. Anyukám mindig azzal cokolta apukámat, hogy azért volt kitűnő tanuló, mert jóba volt a Gyurka bácsival. Mert hogy apukám, ha kellett egy kis segítség az iskola mellett lévő házban Gyurka bácsi feleségének, mindig jelentkezett, hogy ő akar segíteni, vagy hogyha a kislányokat kellett kicsit ringatni, akkor arra is ő volt az első, aki tülekedett. Azt mondja, hogy Nellikét a bölcsőbe ringatta, amikor kicsi volt, és Gyurka bácsi szívesen engedte, mert hogy ő úgyis tudta, hogy megtanul mindent. Aztán az apukám meséje után kiírtam a Szalontai Karcsi bácsinak a meséjét, mert én úgy építettem most fel ezt a emlékezésemet, hogy mások gondolatait szeretném elmondani. Karcsi bácsi azt mondta, hogy Csefko Gyurka bácsi volt a parancsnokuk a régi futballpályán, akkor még nem volt ugyan, a református templom szomszédságában volt. Összejöttünk 15-en, 20-an, katonai tornát végeztük. Volt olyan alkalom, ez pedig a Karcsi bácsi öröme volt, amikor a Gyurka bácsi átadta a fiataloknak a gyakorlatokat, és a társaiknak ők adhatták le ezeket a testnevelési dolgokat. Kántortanító volt 29-től 48-ig, és hát azt hallottuk már ugye, hogy a szerepe van a barokkorgona megvásárlásában. Egy 1939-ről, de korábbról is vannak ilyen történetek, úgynevezett tanítógyűléseket tartottak, és ezeken a tanítógyűléseken nagyon sokszor például Gyurka bácsi tartott bemutató órát. Például 39. május 4-én az Adonyi kerületnél volt ez az éves közgyűlés, és az előadó Csefko György pusztaszabolcsi tanító a birtokos jelzőkről tanított, és dr. Paróczai Sándor lelkész hitvallásos iskolai támpontokat adott az ott lévő tanítóknak. Egy kicsit elkanyarodom innét, és ezt még a Magdikának is meglepetésnek szánom. Mi hallottuk a cikolaiaktól arról, hogy Fekete István itt tanított Cikolán. És sehol nem találtunk információt, és ezen a tanítói gyűlésen ott volt Fekete István, aki kérte, hogy a nem államsegélyes felekezeti tanítókra is terjesszenek ki egy kedvezményt. Tehát gyakorlatilag most már ezt a dolgot is lehet kutatni, hogy vajon Fekete István, most már tudjuk mikor volt Cikolán, mit csinált, azt is hallottuk ugye egy tanítványától, hogy rajzot tanított.
Aztán volt, amikor vége volt a háborúnak, 1945 után Csefko György elkezdte szervezni az állami oktatást. Elég nehéz időszak volt. Az 50-es évek elején a Cseh kocsmában, ez a sarki kocsma volt, a Bajcsi Zsilinszky út és a Mária utca sarkán is volt terem, a Császár Jenőjék vendéglőjében, ugye ez a művelődési ház Petőfi terem volt, illetve a Sági vendéglőben is oktattak, még aztán szerepe volt abban is, hogy elkészült az emeletes iskola. És amit én nagyon-nagyon tisztelek, nyugdíj után jöttem rá én is, hogy az ember 18 éve nyugdíjban van, és a tanítványaitól áramlik még mindig a szeretet múzsa. Hetente mindig kap valami olyan szeretetet, valami olyasmit, ami nagyon melegíti az ember szívét, és nagyon-nagyon tisztelem ezért a Gyurka bácsit, hogy amikor ő bekerült az állami iskolába, akkor ő összehívta az ő mezitlábas 6 osztályt végzett pusztai gyerekeit, és azt mondta, gyerekek, itt nincs más, itt előre menetel van, meg kell csinálnotok a 8 osztályt. És ezek a pusztai gyerekek megcsinálták a 8 osztályt, és akik jók voltak, nagyon kevesen tudják, csak akik itt éltek, hogy még a középiskola alapítása előtt is volt az általános iskolában középiskola, tehát lehetett gimnáziumot befejezni, vagy például közgazdasági tanulmányokat is végezni, és Gyurka bácsi a legjobb pusztai gyerekekkel érettségit tetett, tehát gondoskodott az ő jövőjükről, az ő létükről. És úgy írtam, hogy munka mellett ismét a padba ültek, és tanultak az ő mezitlábasai, most már cipőben, komoly felnőttként. A községnek a népművelője is volt, ismeretterjesztő előadásokat tartott, és úgynevezett analfabéta tanfolyamokat, tehát voltak azért többen, akiknek nem sikerült írni, olvasni, megtanulni, és szívén viselte azt, hogy minden ember olvasson és írjon. 77-ben gyémánt diplomát, 82-ben vasdiplomát kapott. Egy nagyon kedves személyes emléket őrzök. Az általános iskolában 1987-ben az egyik történelem tanár, Krocsó Terike néni, Grafi Istvánnak a könyvét dolgoztatta fel a gyerekekkel. Nekem ez azért is emlékezetes, mert kiszámoltam éppen ma, hogy 37 éves voltam, amikor először találkoztam ezzel a könyvvel, mert hogy az én fiam, a Terike néninek a tanítványa volt, szerette nagyon a történelmet, és akkor ő, Csompó Mónika, Csóti Sári indultak egy versenyre történelemből, feldolgozva a Grafi István könyvét, és érdekes módon a fiamnak a Csefko Gyurka bácsi volt a szimpatikus, hogy így mondjam, ő a könyvből Gyurka bácsit választotta, és hát a Teri néni megkért rá, hogy mennek versenyre, akkor kocsival vigyem el őket, elvittem őket, és valahogy ott a versenyen eszébe jutott Teri néninek, hogy gyerekek, hát ma 90 éves a Csefko Gyurka bácsi. Hát aztán ott úgy döntöttünk, hogy ezt nem lehet szó nélkül hagyni, és akkor, amikor hazaértünk a településre, akkor bekopogtunk az Arany János utcába, Nellikével volt Gyurka bácsi, ott ült az asztal mögött, leültünk, és a gyerekek beszélgettek, elmesélte neki, milyen volt az élet, és hogy tényleg milyen az élet, ezt viszont már Molnár Árpi bácsi írta le a Fehér megyei hírlapban, hogy a kisdiákok látogatása után 90 éves korában Csefko Gyurka bácsi meghalt.
Aztán szeretnék még megemlékezni, az általános iskolában 2003-ban az Oktatási Minisztériumnak volt egy emlékezett programja, akkor Plébánoci Ili volt az igazgató asszony, és Ili úgy gondolta, hogy egy termet alakítsanak ki, és akkor kialakították a Magyar Egyteremből a Csefko György termet, és akkor itt volt Voksán József és a felesége a teremavatásánál. Erzsikéről megemlékeztem már a tanítási vázlatokról, az alsó-felső tagozatos vázlatokról, és amikor így az ember összeszedi a gondolatait, nagyon jó érzés, az egy kicsit az árkánumot hívjuk segítségül ilyenkor. Az árkánumban a Hagyományőrző Alapítványnak 58 kötete benne van, és nagyon jó dolog az, hogy beírom a keresőbe, hogy Csefko György, vagy beírom a keresőbe, hogy Grafi István, vagy dr. Paroczai Sándor, és szépen jönnek ki sorban az információk a három emberről. Nem tudom, Laci látta, de az is annyira jó, hogy a te könyvedből is itt nem volt róla szó, hogy 2010-ben a polgármester úr dr. Paroczai Sándorról írt egy helytörténeti kötetet, meg az egyházközségről, és gyakorlatilag ott feldolgozta a Historia Domuszt, és akkor sorba jönnek a kötetedben föl azok a részek, amik például a Paroczai Sándorral, amik a Grafi Istvánnal, vagy amik a Csefko Györggyel kapcsolatosak. És akkor itt meg kell még említenem a Pálházi Zsuzsának az Orgona könyvét, amiben szintén olvasható Csefko Györgyről, és itt van a körünkben Ádámné Farkas Beáta, és azt is elmondom, hogy emberek, amikor így emlékezünk, nekem nagyon hiányoznak, és ezek közül egyik a Fülöp Magdi, tehát Bea és Magdi, két kötetet is az általános iskola történetéről írtak, és ott is szerepel a Csefko családból Gyurka bácsi mellett Voksán József is, meg a felesége is, akik itt tanítottak. Tehát én nagyon boldog vagyok, hogy megérhettem ezt, hogy igazából a háború előtti három személyiségnek emléktáblát avathatunk, és azt pedig a település lakóinak nagyon szeretném megköszönni, hogy a Hagyományőrző Alapítvány, ahol tart, azt nektek köszönhetjük. A aktív pedagógusoknak, akik könyvet írtak, az aktív segítőknek, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon szépen köszönöm, és én is egy Vasalbert idézettel szeretném zárni. A gyermek, aki a falusi iskola padjában tanult olvasni, nem csak betűket tanult, azt is megtanulta, mit jelent tisztelni a tanítót, a templomot, az anyanyelvet. A falu iskolája nem csak tudást adott, hanem jellemet. A gyerek ott tanult embernek lenni, még akkor is, ha sohasem jutott el messzire. A falu embere, ha alázatos volt, messzebb látott, mint bárki más. Köszönöm szépen! A műsor végeztével mindenkit sok szeretettel hívunk Szentel Hagyományok Háza udvarába a táblaavatásra. A három táblát most egyszerre avatjuk egymás után. A dr. Paroczai emléktáblát a polgármester úr és a Baltási Nándor plébános úr fogja leletmezni. A Grafi István emléktábláját a Czöndörné Józseféval, de szeretnénk kérni a családtagokat, hogy álljanak oda mellé. A Csefko Gyuri bácsinak az emléktábláját, Ádám Lászlót kérjük, és a Katival, és szeretnénk szintén megkérni a rokonokat, hogy álljanak oda mellénk, amíg avatjuk, és utána meg mindenképpen szeretnénk kérni mindenkit,
hogy jöjjön be a Hagyományok Házába, mert amik itt szóba kerültek kincsek, azok ott mind láthatóak lesznek. Ez az említett Pusztaszabolcsi küldetés, amiben a Graffi bácsi a gyönyörűséges kézírásával írt, a Cseppó bácsi vázlata is, és a Paróczai Sándorról is a felelhető emlékek. És én megkérem, hogy álljanak